Viszont egy ilyen szadóval lekezelt üzemanyagrendszer az hihetetlenül tartós tud lenni. Valaki nem hiszi el, fog egy porlasztó csúcsot, amelyik nincs lekezelve, aki ugye autójavítással foglalkozik, azt tudja, hogy amikor méri a porlasztónak a nyitását, a mutató, a porlasztó vizsgálón remeg, reszket. Ez azért van, mert ahogy nyit a porlasztó, a tapadás, a szorulástól kinyit, visszacsúszik, és ez a remegés, ez a reszketés a mutatóra, mivel a folyadék összenyomhatatlan, visszahat, és a mutató rendesen remeg, és satszolják, a maximum és a minimum között, a középtájon van a nyitási érték. Viszont mikor lekezel valaki egy ilyen porlasztót a szadóval, onnantól kezdve a mutató fölmegy, és alig mozdul egy picit, éppen, hogy egy picit megremeg, és úgy nyit ki. Tehát hihetetlen látványos az a hatás, amit a szadó kifejt a porlasztónál.